Me like a Hellcat. Sziasztok, én Szarka vagyok. Sziasztok, én Dave vagyok. És ez itt a Guns of Boom, nem tudom, Boom. És ez itt egy új sorozat lenne egyébként, hogy elkezdünk ilyen random online játékokkal kipróbálni, ilyen tesztelni, játszani. Ugye a kezdetek videókban is benne volt ez, hogy mondtuk, de szóval ez az első rész a Igen. teszt sorozatba. Igen. És akkor let's play. Már Egy kicsit játszottunk, igen, egy kicsit játszottunk vele, Egyet. level 2-esek vagyunk. Egyetlen Csak kipróbálni, hogy kört. ez érdemes letesztelni. Hogy ezt érdemes, igen. És úgy láttuk, hogy nagyon érdemes, mert ez... Nekem nagyon tetszik. Nézzétek meg, lőni sem kell egyébként, lehet célozni. Megyek. Itt vagyok. Nézd rám. Akkor lő akar, hol vagy? Szia. Ki az enemy? Nem tudom, valami. Ugye van enemy? Biztos. Van. Hol? Merre, Ott jön mögötte, gyere már vissza, itt jön! Lehet célozni, és akkor lő a karakter, hogyha éppen ott Jó, emberre hallod, jó célz, hiszem. egy enemy-re See célzol. the first blood. Megdöglök. Hol? Honnan? Nem tudom. Onnan, fentről. Hú, hallod, jó sokat azért feltöltött. Mindjárt mutatom, hogy mit tud a gránátom. Hallod, nem értem, de nem akar rálőni. Gránáte! Igen, ennyit tud a gránáta egyébként, de amúgy elég erős. Fú, hallod, úgy elrenoltam. Elresoltam a másik Van emberek. a gyerek. Másik team Azt se kezdő. tudja, honnan lövöm. Másik team kezdőpontján vagyok, hallod. És jön mögöttem, hogy Szedtem. félelem magam. Hallod? Még pisztolyjal is. Mindenki. Jaj, itt fogok mindenkit megölni. Jönnek majd ki. Hello. Úgy lövöm a fejét. Újra kiszedtek. De Nem itt baj, még... volt vagy 3 kill. Szerintem itt van még egy halhatatlanság, Volt mert vagy valami 3 kiló. aranyjal még körbe van véve az enemi, és akkor ilyen halhatatlanság van. Nem az van? Vá, Ja, futás! hogy ilyen halatatlanság. Ott van. Jaj, erre nem lehet. Reload. Mindjárt kifogyok. Ó, Csenyi, belövöm. Úristen! Úgy kell cserélni. Ez jó lesne, hogyha megtudnám. Nézzük meg. Nem tudok cserélni fegyvert amúgy. De van egy kis pisztolyom. Ott van. Ah, please. Hát headshotba lövöm. Ez az. Hú, de nagyon Hallod, leszettem. kiszedtek egy granátba. Bebegoltam. Egy grenéddel kiszedtek. Hú, de leszettem. Vagy nem? Várjál, megyek feléd. Ugye, van valami problém. Megyek feléd. Ezt innen egy kicsit lejjebb viszem, hogy ne irritáljon, amikor célzok. Szia! Hú, de lövöm a fejét! Kifogytam, és itt a kis pisztolyom, majdnem kinyertem el egy embert. Majdnem. Itt vagyok. Én itt vagyok. Jó játék, jó. Nekem nagyon Megérte. tetszik. Majd nagyon nehezen, de sikerült rájönni, hogy kell bejoinolni a Dave-et. Egy klánba kellett lépni, és akkor úgy lehetséges. Ez azt kiszedtem. Én meg assist volt, jó? Assist. Ah, még Gyere egy. hátrébb! Várjál, most nekem hívni Kell a van. fegyver. Itt van. Ez az. Ez is megvan. Pick-up-oltam. Gyere, ott van fent! Szedjük le! Ó, nekem Hú, nagyon 2 van. Hú, meghaltam, de majdnem dobtam egy gránátot. Jó van. Hallod, nagyon belejöttem ebbe. Dave, hol vagy? Itt vagyok. Én nem látlak, nem tudok embert cserélni, mikor nézek. De legalább az nagyon tetszik, hogy nem kell sokáig nézni. Hogy egyből újra spawnolsz. Nagyjából. Nem úgy, mint a Mobile Legend, hogy kell egy perc, még újra spawnol. Jó, hát de az olyan, mint egy játék. De ugyanaz. Csak mobil. Úgy nagyon sokan jöttek ki most egyszerre a spamról, úgyhogy nem menjek az elébe, csak én mehetek. Hát de... Figyelj, gyere! 2 van! Gránát! Hűf! Szia! Kiszedtem gránáttal! Ez nagyon jó, ez nagyon tetszik. Azt is Majdnem. kiszedtem. Én egy állat vagyok. Itt van, gyere, segíts. Állat vagyok, bazd meg. Hát de miért nem hasz? Ne! Fuck you! Elkurtam! Nem tud kiszedni a saját gránátom, azt jó tudni. Jó, hogy megjöttem valakitől. Az tényleg jó tudni. Na, megyek már Jó. felé. Azt is kilőttem. Mi vagy? Kurva jó. Bullshit. Én egy istenkire zsírcsél, szerintem mindenkit lelövök. Ja, persze. Hát most lőttem le 3 embert, úgyhogy nem haltam meg. De rá, Jó, aimoltam. kilépett rá. Aimoltam. Azt is. Belopod, kösz. Nem, te loptál volna be. Nem. Hogy kell cserélni fegyvert. Ezt akkor lehet cserélni fegyvert, amikor kifogysz az előzőből, és nekem akkor nem nagyon tetszik. elővesz a kis pisztolyt. Ja, nekem se. Lehetne cserélni, ha már itt van a gombja. Hú, de beledobtam Mit? a fejébe. Nincs gránátom. Ha eltalálja, akkor egyből sebez rá 1000-et.
Ide bekempelek, és itt Bomba. fog Ezt meg, jó tudni, hogy egyből sebez rá. így ezzel fogják a bomba. kezdeni. Hol van? Hallod? Ha Hopp, megdobod... ott volt. Várjál, most van egy új. Ha megdobod, akkor egyből rásebzi az izé. Ezek az izéje van. Bombát. Asszisztja, vagy mi a szar? Nem assziszt. Én amúgy... Ó, kis pisztolya, nem lehet célozni. Na, kifogytam izé AK-ból, és aztán felvettem még egyet. Ilyet is lehet. Ja, ennek most halhatatlansága volt. De a gránát... De csak volt, és most megdoblik. Nagyon jó az a játék. Miért nem? Még egy elket felvettem. 38 darab lövése volt megint. De... Jaj. Nagyon jó. Gránátot dobott. 5-4. Mi ez? Még el? Én leszek az MVP. meghaltam. Én leszek az MVP azért is. Jó van. Ebből most sok Ugye? vagy. Ez rohadt jó játék. Amúgy esküszöm. Esküszöm tetszik. Jó, hát nyilván. Nyilván. Jó, tele... Nem. Vagy mi van ez itt most? Nem Ki az tudom. MVP? Nekem 9-4-es, nekem Most meg ilyenkor 8-7-es. van MVP? Fú, most itt Akkor vagyok. most ki az MVP? Most akkor lehet én. Hú, van 41 izém, kupám. Nagyon jó. Nekem 30. Na, én meghívlak majdnem, valahogy meghívlak még egyszer. Jó. Lássuk csak, hogy Jó. kell. Hát ez jó. Nem tudom megvenni még azt a sokat, nem. Hogy is hívtalak meg téged? Mentünk, hogy Battle, Ups! Valami van. Nem akarom. Jó, kösz. Battle, utána itt van. Nézd. Hívkám, hogy? Te most itt vagy? Ja, hogy neked kell, de csak benne kell, belemész így. Nem így. Belemész így. Jó, tényleg, És igen. így, és Jó, mehetsz. bocs, oké, mehet. Jó, oké. Majd megszokom. Ebből még szerintem lesz videó. Úgy, Ja. úgy néz ki. Én már Ebből még lesz. tetszik. Ez megéri. Tetszik. Meg lehet, hogy addig kicsit húzunk a karaktereken, hogy És hogy akkor legyenek új. legyen Mert, több fegyver is, meg igen, aki- mert- hogy lássátok ti is. Hogy mondjad, nyugodtan. igen, hogy lássák ők is. Igen, mert vannak benne shotgunok, meg sniperek, meg ilyenek, úgyhogy nagyon jó játék, mindenre gondoltak, kivéve arra, hogy fegyvert lehetne Ez váltani. ugyanaz a pálya? Mindig, hát csak egy pálya van, nem? Nem egy pálya van először. Csak... nem- Új! Aim! Nagyon jó, meghaltam. Ott van Deve. Úgy leszette. Figyelj, meghalsz. Meghalt Deve. Nem. De hogy nem? Pont elnyomtam. Ott van az AK vetve. Nem veszem fel minek. Itt vagyok. Még... Lehet olyat, hogy egy ellenem vagy? Már látlak is. Szerencsétlen, ugye meghalsz. Leszedem? Nem hiszem el, alig maradt HP-ja. Összör nem lőtt. Nagyon kevés HP-ja maradt. Írta, hogy kétszer. Jól kiszedtek, új. Nagyon, nem tudom, fejbe lőttek? Vagy ennyit lement? Hát, sokszor fejbelőlnek, akkor... Hát akkor az Itt ízén van már a kinyert. fúrókor egy, nem tudom honnan. Már lőtt, de meghalt. itt van valahol. Átlőtt a falon amúgy, az a vicc. De át lehet lőni. Nem tudom. Várjál, megnézem. Hol vagy? Gyere ide. Látsz? Nézd a falat. Várjál, Ja, nem lehet lőni, mert ez csak akkor lő. Ami egy nagyon fura dolog, hogy csak akkor lő, amikor... Oda gránátot kívánnak! Azért érdemes. Őt stackoltam. Várjál, feldobok gránátot. Hát ez nem jött be. De! Ott maradt! Ott maradt, láttad? Szedted? Ott maradt a külső falon. Te segítsél. Jövök. Meghalt. Jó. Ott van még egy. Hol? Ott van a spam. Még egy jön. Behíváltam magát, ezért túlélte. De sok a HP. Ott van mögötted. Ja, meg. Olyan hediket adtam pedig. Pedig majdnem hátba ment. Láttad? Toljuk. Hát nyomjam be. Toljuk. Kéne még egy kis gránát. Ez nem árt. Mi vezet? Valahol itt volt a csávó. Bekampel? Na. Amúgy itt a tank, de nem lehet beszállni. Mekkora már lenne, hogy túl OP. Mikor lenne? Ott van. Igen, messziről nem lehet. Lövöm a fejét. Messziről nem lehet lőni AK-val. De úgy nagyjából közelül. Ha alig maradt megint olyan nopeni lehetél. Cserélt fegyvert. Jösszorért. Ha mert lehet cserélni, csak kiszedtem egy legyen két pisztolyt. fegyvered. De hát itt teli volt a lőszerem, csak cserélt. Ó, egy kill. Mi volt? Ó, de nagyon... Ott van a szalma között. Ott van egy a kocsinál. Jövök. Ott van! Előfutok. Rohagy bele! Meghal! Gyerünk, ketten lőnek téged. Dugol már meg! Ott van egy balra, neked balra. Headshotba lőttem. Ez Ott belefutott. van balra, healer. Én is hírelek. Healer. Hol? Itt? Lesz. Jövök Michael. Itt van. Fizetem. Ott jön! Szedjed! Gránátot kíván! Ó, meghalt.
Nem. És mellé dobtam. Meghalt. Megölte a gránátom. Lol. X. Ott volt a fal mögött, bedobtam. De meg nem Vigyázz, láttam. itt van már a spawnon. Itt a spawnon, itt lő. Hol van? Nem láttam. Hallod? Látom. Várjál, most van egy út. Ha közelmész, Ez akkor szar. le tudod szúrni. Akkor le tudod szúrni. Véletlenül közelmész. eldobtam egy... Hogy hívják ott? Tényleg le lehet szúrni, most hallom amúgy. Ez jó. Azt tetszik. Akkor leszúrok egy embert, várjál. De nem tudom, akkor valahogy ja, spécén kell neki menni. Oldalról. Hát, Bekempelek. vagy hátból. Bekempelek, várjál gyorsan. Kempelj. Ide, itt jó. Mutatja, hogy hány méter, és akkor utána tudsz lőni. Azt mondom. Még... kilátszik a fel. Hírej! Ez az, meghalt a gránátomba. El fogom szúrni. Eldobtam a gránát. Meghalt! A gránát az odabasz. Amúgy ez nagyon basszú ez a gránát amúgy. Nagyon. Szövet. És sokat levisz. Csak nehéz vele dobálni. Mondjuk mutathatnák, hogy hova dobja, amikor úgy célzol vele. Az jó lesne. Még egy Na, gránát. szerintem még ezt a 48 másodpercet még ezt lejátszok, aztán. De nem Következő hiszem el. rész. Jaj, ez már messzi van! Hallod, el fogunk bukni. De hogy fogjuk? Eldobtam! Meghalt megint! Ott lovos egy gyerek. Asszisztoltam. Lovos egy gyerek. Jó, meghalt. Oké, meghalt. Ott van, kettő van, nem menj ki. Jó, dobja még egy. Ja, pont láttam, hogy robbant a fejembe. De ez most bújócskázik? Vagy mit csinál? Igen, elment valahova. Hílálni, vagy meghalt. Ott van! Hello! Hello, szia! Nem menj hátrafelé, előre mennék. De szép volt az a gránát valakitől. Ja, én Én tőlem, elkúrtam a gránátomat. tőlem volt a Hogy sem ez a gránát? Sajátod? Olyan, meghaltam. Hallod, kifagyott a gyerek? Ott van, nem azt célozz. Jó, ez jó játék, ez GG volt. Hol van? De már itt vagyok mögöttük. Úgy leszúrtam volna. Ez az! Pocket change. Jó, ez GG. Kaptam valami Ez jó achievementet. 13-at killeltem. Jó, ez én voltam azért. Én meg 8-at. Viktóriáztunk a végén. Az mi? Viktóri. Ja, hogy Viktor, jó van, leesett. Viktória. Leesett. Na srácok, ez a videó ennyi is lett volna. Ebből még lesz folytatás, várható. Tuti lesz. És lájkoljátok, mert én lájkolnám. És iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek. Sziasztok! Sziasztok!